Szeretettel mutatom oda.
második alatt az megkötelező. És még van az orosz fantázia, az egy ilyen 11 perces karakter. Hát az sem. Ja, szóval ez volt így az első forduló. Most a második? Ja, nem, és innentől ezen az egy darabon kívül, amit most nem játszottam, mert azon kívül innen már az egész így mindent. Szóval most... Igen, ja igen, nem kettő, mert kettő leszek. És második forduló.